reggel Vietnám üdv a csatornán, Keeper jelentkezik a következő csodálatos Farming Simulator 22 full realisztikus gameplay sorozat következő részével. Ugye az új dolgozóknak mondanám, hogy a realizmus abba merül ki, hogy van egy csomó szabály, amit felállítottunk magunknak, például, hogy csak belső nézet, meg még egy csomó minden, ami, hogyha esetleg új vagy, majd következő, így ki fog derülni szerintem. Egyébként raktam ide magamnak egy ilyen kaormány kamerát, ami nem is magamnak, mert igazából én látom amúgy is, hogy mit csinálok, hanem nektek, hogy meg figyelemmel tudjátok kísérni, hogy mit csinál a Keeper egyébként a játékba. Amúgy nézzétek már meg, márciusban azt kezdenek a levelek kihajtani a fákon, úgyhogy ez tök jó, nézd meg, ott már ilyen csak tök zöld izé is van. Tök zöld fák, azt néztem a távolban, én jól megjelennek, nézzetek ott a távolban is. Ilyen full zöld fák, meg ugye tényleg megjelentek már a levelek. A rügyek megjelentek már a fákon, gyerekek, úgyhogy nem sokára virágba fog borulni ez a csodálatos táj. Na, viszont arra gondoltam, ugye előző részben felszálltottuk ezt a területet, hát leginkább abba kellene gondolkodni a Keepernek, hogy beszéltem azt, hogy szeretnék venni egy disznót. Mármint tényleg, itt bírnák egy ilyen mini gazdaságban azért egy disznó azért elférne, meg egy-két tyúk, de a disznóval többre vennék, mivel akkor lenne trágyám, szerves trágyám, amivel ugye tudnék egy kicsit esetleg működni, nem kellene mindjárt műtrágyát venni a boltba. Igazából az ilyen kis gazdaságokban mindig úgy volt felépítve, hogy a disznótartás az nem csak azért volt, hogy megvolt a húsod is, de kapásból ugye műtrágyát például mi, amikor gazdálkodtunk, büdös életben soha nem vettünk, hanem mindig gyakorlatilag azt a disznótrágyát, a ganaj kupacru hordtuk ki, volt egy ganaj, udvarban nem is úgy neveztük ganajkupac, hanem ganaj, ami deszkákkal körbe volt véve, mindig oda apám pucolta ki a disznók alját, aztán amikor amikor kellett, akkor kivittük, aztán azzal lett a megtrágyázva a fő. Szóval szerintem ezt így kellene vinni, hogy a realizmusra adjunk, hogy nem kapásból műtrágyával csapatjuk neki a fődre a dolgokat. Úgyhogy itt, mivel ugye benn vagyunk itt van térerők, meg tudjuk nézni mindjárt, hogy nem, mert már igazából fogalmam sincs, hogy hol vannak. Baszd, nem is tudom, hogy hol vannak. Oké, várja. Aha, állatkereskedő ruha, tehát építkezés. Na, építkezés, nekem az építkezés érdekelne. És akkor nem fészerek, hanem állatok. És sertések is valami nagyon pici. Melyik a legkisebb izé? Melyik? Ez a legkisebb disznó. Nincs elég pénzed. Hát ez a legkisebb disznó. Nincs is all rajta, úgy látom. Hát ez egy elég érdekes bűvelet. Mennyibe kerülne ő? Mennyibe kerül? 20 ezerbe kerülne a gyerekek egy disznóról. Én amondó vagyok, hogy egy disznóra azért tudnék idejönni. És ez úgy látom, víz kell neki, és ugye takarmány. Hát egy disznó gyerekek ide jó közel, hogy jó büdös legyen, vagy valami. Ha nem is fér ide, akkor ide valahova majd egy disznóolat szeretnék, és akkor ugye itt meg lenne a trágyára a csodálatos földre, így meg tudjuk nézni most az építkezés menüben, mert amúgy meg nem nézhetnénk meg. A csirkék azok még vannak? Csirke. 6000-ért vehetnék csirkeólat, de a csirkeólat egyelőre nekem az nem. Nem azt akarunk. Van méhek, úristen, itt azért vannak érdekek. Van kutyaól is, gyerekek. Nem baj, úgy gondolom, hogy míg, hogyha ebbe a szezonba nem is fogjuk elvetni ezt a földet, de ugye tudunk rajta azért dolgozni valamit, de én azt mondom, hogy mindenképp egy disznóólat szívesen fogadna a Keeper. Az a baj, hogy 28 000-be kerül. 28 000-et valahogy össze kellene koppítani. Meg ugye gépet is kellene venni, meg egy csomó mindent, úgyhogy mindenképpen a bérmunkához fogunk nyúlni egyelőre. Ó, pont itt is vagyunk, és mondtátok, hogy ha tavaszodik, akkor majd új jellegű, várjatok a izét, ki is veszed meg a talajlazítást. Új jellegű bérmunkák lesznek. Bála az as! Kaszáld le a füvet a 48-os mezőn, ezután bálász be a füvet, és csomagold be szilásnak. A bálákat vidd a South Valley biomassa energiába. Használj saját felszerelést, vagy bérelj a 70 euró mértékben, csökkent be a jutalmat. Hú, ez elég összetett meló, hallod? Minek nekem kettő izé? Bálavilla. Mi a szar van itt, gyerekek? Bálázás. Kaszáld le a füvet az 51-es mezőn, ezután szárítsd meg egy szénaforgatóval, és bálázd be. A bálákat vidd ide, szóval egy biomassa energy. Aha. Melyikből van legtöbb pénz?
Gyerekek, ez például tök jó, meg ezt a fentet kipróbálnám. Akkor kaszálni kell, utána szénaforgatózni, utána meg be kellene. Ez mi a szar? Ez mi a valami? He, gyerekek? Utána meg akkor el kell vinni, ugye? Úristen, gyerekek! Hányas föld ez? 51-es. Nézzük, mi van még. Van trágyázásunk. Van műtrágya. Van. Van folyékony. Szerves trágya. És ez mi? Meg van már vetés, már bejön a vetés, és jó van, gyerekek. Én elmondom nektek, hogy ezt a ízét szívesen kipróbálom, ezt a fenteset. 51-es terület, elég jól fizet is. Nézzük meg az 51-es terület, az hol van? 51-es terület. Az 51-es területen nem dolgoztunk, de itt hogy tudok átjutni? Itt ki kell mennem, és akkor balra, és az erdő, átmegyek a folyón, és a legelső terület. Na, erre kíváncsi vagy. Ezt szívesen elvállalom, mert ilyet például szerintem abszolút nem csináltam már, mint farming szimulátorba. Tárgyak kölcsönzése, ez az ugye? Várja. 51-es terület. Tárgyak kölcsönzése. Oké, biztos az az 51-es terület, ugye? Hogy megszívesson minket. Jó, oké, gyerekek. Na, erről ez egy kicsit félek tőle, mert nagyon nem csináltam tényleg ilyet. Menjünk a beceklével, aztán akkor megnézzük, hogy mi a szituáció. Akkor legelőször le kéne kaszálni, ugye? Nem tudom használni ezt, fusiba nem tudom az én földemet megcsinálni. Ilyenkor. Bocs, gyerekek, de korvágyal kell ezt a műveletet is megcsinálni, mert a biciklizni is idejével fogunk. Traktor kormányjal fogjuk veretni. Gyerekek, nyomjuk neki. Nagyon remélem, hogy egyébként ez a fent az nem automata váltós, ha automata váltós, akkor gyakorlatilag ezt a control panel szinten nem is kell használnom. Szóval, so sorry akkor. De hát látjátok, hogy a keeper hogy számára kormánya a maximum. Nya, úristen, mennyi gép. Szóval is meg kéne tekinteni őket, hogy akkor ezzel mit tudok csinálni, nem? És kacag. Na, mi a szitu? Ide leállunk. Biciklit is eladjuk. Na, egy disznóhólat egyébként tök szívesen vennék. Csak ugye nagyon nincsen takarmányom nekik, de ugye lehet venni. Jaj, ez egy ilyen icipici fent. Oda jól néz ki. 3-14 varió. Oké. Van egy kaszánk, meg van egy még egy kaszánk. Várjál, akkor ez hogyan? Ezt akkor mehet az elejére, ez mehet hátulra. Van egy szénaforgatóm, gondolom. Ha, ez izé... Várjál már. Ez a forgató, ez meg a izé, ez meg a rendsodró talán, vagy pont fordítva. Van egy bálázónk, és mi a szarnak nekünk kettő bálavilla? Vagy mármint ilyen bála rakó cucc. Ezt nem tudom elképzelni. Na, erre kíváncsi leszek, gyerekek, hogy ez hogy fog működni. De várjál már, hallod, álljál le. Álljál meg. Ez mi a szarra rakom föl? Hát nincs is homlokrakodó vadon. Hallod? Testvéreim az urva. Ez nagyon örülök neki. De hová? Nincs homlokrakodó. Hát ez nagyon tényleg jó. De komolyan. Ne örítsetek meg, hallod-e? Testvéreim az urva. Hát ez érdekes lesz, de nézzük. Jó, automata. Hát jónak, jó, nem jó, vagy mit tudom én, de automatának automata. Á, sagyi, hallod? Hát ez megszivatott flinket ez a dolog most. Áj, nem vagyok boldog, remélem legalább első csatoló van ez a kotlán, mert akkor meg az megint jó lesz. Jó, az van. De hallod? Hát... Izé nélkül hogy akarok én bálát rakni? Most komolyan mondom, gyerekek. Ha? Hogy akarunk bálát pakolni? Ha nincsen... azt a betyát! Úristen! Bocs, gyerekek! De ez baromi gyors ez a verda, te! Hallod? Ez hátrafele... Mennyibe megy ez a gép, gyerekek? Mert komolyan mondom, őrít. Őrítően gyors! Ez ugrik, mint a hortilova. Balza belezúgta valamivel. Na most ezt nagyon kikapok tőletek, mi? Egyébként ez az automata őrít meg leginkább. Jó, hát kimegyek, lekaszálom testvéreim az úrba. Azzal nem lesz gond, de... De így egy kicsit olyan... félelmeim vannak.
Index? Működik? Én indexet kapcsoltam ám közben. Meg vissza is. Jó. Hát, nem tudom, hogy ezt hogy fogom megoldani, vagy tudok-e bérelni erre izét homlokra akarót ilyenkor, vagy mit tudok csinálni. És kézzek-e fel a bálát? Hát az, várja, az milyen bálázó volt? Ez körbálázó, hát ezt nem fogom tudni sehogy se ér megoldani máshogy. Ja, működik az index, ott látni, hogy villog. De nem látok visszajelzőt. Várja, ki kéne hajulni egy kicsit. Á, gyerekek, ez az automata, ezt nagyon tanulni kell. Nagyon megőrülsz tőle. Ez a gép, ez a fent, nagyon rugalmas, meg nagyon gyors egyébként. Mert elvileg itt van a jobbra egy út, és akkor utána a folyón túl lévő úton tudok én menni. De hát, honnan itt tud? Ez lesz az út. Aha. Gyerekek, ez a legdinamikusabb. Ez a hidám? Ez jó. És akkor eszkö kaszár ilyen. Na várjátok, kiszállok, körülnézünk, jó? A keeper vadul. Na várjátok, álljál meg. Meg bekötöttem elére az izéket. TLT-t bekötöttem? Lószart kötöttem be, mi? Aha, most kötöttem be a kábeleket. Aha, most kötöttem be a... Aha, most kötöttem be a TNT-t, meg a kábeleket, ugye azt is be kell. Előre kell valamit kötnöm? Jó, ide csak a TNT-t kellett bekötni, oké. Na, ha mi a szituáció, gyerekek? Ezt kéne lekaszálni? Jaj! Hát én már most megőrülök. Hogy ezt hogy fogom akkor összeszedni? Nézzetek, tök jól néz ki a fű. Á, de jól néz ki a fűbe ez verde. De várjatok, ki kéne, vagy ezért be kéne szállni, ezt le kéne kaszálni, gyerekek. Nem tudom, hogy ez hogy fog menni. Hát, komolyan mondom, itt egy kicsit megvan lőve a keeper. Ezt kinyissuk. Oké. Megcsináljuk a másik oldalon is, vagy az elején is. Ezt is ugye le kell csökni. Oké. Hát ez aztán nem egyszerű az élet, gyerekek. És ez a kicsi gép elvisz egy ekkora időt? Ez közt. Na jó van, akkor kasza indul. Okosba. Nem tudom, mennyivel kéne vele menni. Hát úgy látom, hogy jó megy. Jó, gyerekek, körbe össze-vissza megyünk, azt Isten áldjon, nem? Meddig van ez a föld? Ah, csak eddig van, jó. Ez nagyon nem nagy föld, mert csak eddig van, ugye? Jó. Ez tök jó lenne, hogyha meg tudnám csinálni a saját területemon is. De ugye nem akarok bérlés semmiképpen. Kár, hogy automatok. El kellett volna jönni az MTZ-re, de mondjuk az MTZ-re meg az elejére nem tudtam volna felrakni. Hú, de szép, milyen szép vágásképje van ennek, gyerekek. Ezt a lámpácskot, ezt kikapcsolom, felesleges. Szolidan. Akkor át kell forgatnom, hogy ahogy széna legyen belőle. Meg gondolom a rendsodró se véletlenül, de mondjuk a rendsodrót azt nem muszáj használnom, nem? Jó, egyébként nem nagy terület. 6000 pénzt keresünk, mert beje vagyunk a disznókhoz. Tudunk venni malacot. Picit feszélye ez egyébként engem, amikor így a kormánykamera is van. Egyébként ugye ezzel is tudok nézelődni itt, ami van, látod. Szóval nem lenne muszáj használnom az egeret, de az egeret jobban szeretem egyébként.
ilyen körülnézésre. Jó gyerekek, szerintem egyébként ez a kaszálás, ez tök mindegy, hogy hogy mész vele. Tök jó, kitanítottatok, hogy hogy kell mennem például vetővel, hogy kell mennem ekével, mindennel. Szerintem a kaszálva annyira mindegy, hogy hogy megyek, csak legyen lekaszálva, nem igaz gyerekek? Azt akkor visszavisszük a kaszát. Azt utána jövünk akkor a izébe. Rancsodróba vagy valamelyikke. Jó, annyira nem túl nagy terület tényleg. Meg ez szerintem mehetek amennyibe bírnám. Ezt mennyibe? 15-te. Adjunk neki. Jó lesz ez. Ja, valahogy az egérrel való nézegetés, az nekem már mint így kameraforgatás, az így nekem jobban bejön. Pontosabbnak érzem. És el kell vinnem eladni is, basszus gyerekek. Ez egy hosszú történet lesz. De mi a szanyámmal adom el? De várjál, akkor lehet... Várjál már? Hogy gondolja, hogy eladjam? Hát még egy rohadt pótkocsit se adott. És ez, most tényleg nem jövök rá, hogy akkor mit akar ezt tőlem, hallod? Mit akar tőlem a játék? Adott tizéket, bálavillákat. Amikor nem tudok fölvenni ízeit, nincs a homlokrakodom. Meg azt mondja, vigyem el. Eladni, ugye? Nekem kell eladnom. Azért nem kevés meló, most ez már meg. Egyébként most szándékosan nem pörgetem az időt, mert ha belefér az időbe, akkor fogunk mi is vetni, csak addig ugye pénzt kell csinálni, úgyhogy akkor addig ne vegyél az idő. De viszont itt most már tényleg nem értem, hogy mi van itt. Gyerekek, várj ezt. Itt ezt úgy fordulok, hogy lekaszálja. Talán pont nem úgy fordultam. Ó, gyerekek, tök jó. Jó, ez a kicsi fentel ilyen el lehet játszogatni. Hát az MTZ-vel jobban jöttem volna. Kicsit zavaró nekem, hogy nem kell váltani, hanem csak nyomom neki, mint az őrült. De mondtátok, hogy az új traktorok azok mind ilyenek, hogy nincs olyan, hogy izé... nincs olyan, hogy nekem nagyon váltogatnom kell. Lehet kérni elvileg valami ilyen power shift váltóval, de az se túl gyakori már. Szóval automata váltóval rendelkeznek. Irányváltó van, azt Isten áldjon, mondtátok. Hát ez nagyon érdekes egyébként. De még ilyen izé fokozatokat, sem, még az automata váltó még azt is rendezi, hogy hogy kereked idejénél, hogy kell váltani a... Várjátok, megállunk. Ezt megállítjuk a kaszákat. Fölemeljük, meg összecsukjuk, jó? Meg a hátsót is. Jó, azt akkor megyünk haza. Az érdekes, hogy így hátrafele kilóg, ez nem kéne ennek megemelkednie, fölemelnie? Múltkor láttam egy ilyen klassz bemutatót, ott azt csinálták, hogy így... Már nekem menni balra. Jó, nem tökéletes, hogy írtam le. Szerintem egyébként nem baj, hogy nem. Lemegyünk a másik eszközért, jó? Jó, néz ki a játék, minden frankó. Valaki mondta, hogy miért erőltetem ezt a tájszólást. Ezt egyébként nem erőltetem a tájszólást, hanem ilyenkor engedem el magam. Egyébként egy olyan családba rőttem fel, ahol ilyen nagyon, nagyon epik parasztosan beszéltek. Aztán nekem kellett mindig magamra erőltetnem, hogy ne beszéljek így, például suliba, mert akkor ide így mond, mit tudom én, beszóltak, hogy hát hogy beszélsz ma. Úgyhogy amikor így beszélek, mármint ilyen parasztosan, akkor azt nem magamra erőltetem, hanem akkor engedem el magam. Na. Mehetünk hazafele. Fucking problem! Turkálós sapka, gyerekek! 200 forint volt darabja a baseball sapkának turkálóba, mondom, egy ilyen fucking problémát, azt veszek.
Azért nyúlok le, mert itt vannak ugye az indexem. Na figyeljetek, hát ezek, amiket már használtam, akkor ezt lerakom. Í, a biciklit majdnem fetiportam el. De egyébként olyan dinamikusan megy az a fent, hogy az őrület. Ez minden fent ilyen rohadt extrém módon közlekedik. Nem akartalak kinyitni. Gyorsan lerakom. Nem, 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 ki! Bazze! Én már tudom, miért nyitja ki. Azért, mert ugye le akarom rakni, mert elvileg úgy lehet lekapcsolni. Várjátok, akkor először le kell kötnöm ugye a hidraulikát, meg minden. De most már kinyitotta. Az a baj, hogy a lerakás gombbal is ugye kinyitja ilyenkor. Mindjárt megcsinálom, gyerekek. Kicsit problémás van, itt az indexem megmegy. Kicsit problém, bele kell jönni, hogy akkor le kell kötnöm ugye a TLT-t. Le kell kötnöm a le kell kötnöm a TLT-t, meg elvileg a kábelek is be vannak. Várjál. Úgy. És akkor most tudom lekakasztani. Jó. Ezzel menjünk előbbre egy kicsit. Ezt meg ide letesszük el. Itt meg csak TLT-ben. Le kell kötnöm a TLT-t. Nagyon jó, és leakasztalom. Le kell engednem őt. Jó van. Ezt akartam megcsinálni az előbbinél, csak ugye ott nem engedte leengedni, hanem csak... Ugye gyerekekkel komolyan mondom, itt nagyon izéig, nagyon ott kell lenni a tappon. Ugrik, mint a hortilóvel a traktor, gyerekek. Na, mi a szitu? Hát ezt nem tudom, ezzel mit csinálok-e? Vagy ez 3 pontos? És akkor 2 bálám lesz. Értem, Sanyi. Remélem, hogy sorba rakta ezeket. Most akkor össze kellene izénem? Össze kellene rendsodróznom, ugye? Jó, akkor rendsodrózzuk össze. Ez hogy milyen, kitakar itt nekem itt valami dolgot, itt ez valami csoda. Valami csoda, vagy kitakar valamit. Na, csatlakoztassuk. Jó, hogy megtanulom egyébként ezeket a dolgokat. Áááá, bazd, halljátok, komolyan ez az automata nekem nagyon nem jön be, mert nyomok egy gázt, azt egyből felkapcsol meg minden. Ezt megyünk mind a messzes neki mindennek. Na. TLT. Más nem kell, ugye? Hidraulika is kövel, ez ki kell nyilladia. Kábel, ott van. Á, gyerekek, hát mindent be kell kötni, ne szórakozzon. Föl kéne elvenni, nem kéne így elindulni, okoska. Na, azt vehetünk neki, egy körülbelül ilyen nézetbe. Indexet csaptunk neki. Gyerekek, ez a Ferrari, bazen ez a fent. Ez nem fent, ez Ferrari. Ez úgy indul, meg úgy gyorsul, mindig meglep. Az MTZ-t lepadlózod, aztán ilyen 3-ban megyünk. Ez meg süvít, gyerekek. Karambolozni nem kéne. Jaj, az öcsém, ez itt volt hama. Figyelj, hogy gyorsul, hallod? A matizom nem gyorsul így. Múltkor egyébként majdnem fötiport egy nagy John Deere. Nagyon durva volt, ezt mindjárt elmesélem. Hogyha nekiállunk dolgozni, csak ne felejtsem el. Nem tudom, hát sokan nem vagytok ismerősök arra, de Kapornakról megyünk Pacsa fele. Aztán így az a lényeg, hogy ki tudsz érni egy ilyen, hát egy ilyen alsóbb rendű útról, kiérsz egy ilyen főútra, ahonnan, ami ugye keresztbe menő forgalom van. És látom, elnézek jobbra, látom, hogy egy traktor jön. Pótkocsikkal, azt hiszem 2 pótkocsival. Egy nagy John Deere. Na, mondom, figyelj, itt no problémo, még bőven kiférünk. Elnézek balra, arra tiszta. Nyomok egy kövérgázt, elnézek jobbra, ahogy fordultam ki. Hát apám, ott volt a John Deere, már olyan szinten a nyakamon, hogy majdnem fötiport. Hát mondom, ez egy őrület. És tényleg, még nem is lassított, szerintem rögött rögött mind az állat. Na gyerekek, akkor ez micsoda? Ez egy rendsodra, ugye? Ez középre fogja szedni, ha elvileg. Azt a betyár, ez nem az. Ez a szénaforgató. A nagy paraszt, nagyon ismeri, mi? Hát ilyet én a büdös életben nem láttam, ilyen modern gépeket, gyerekek. 80-as, 90-es években láttam utoljára egy szénaforgatót.
Jó van. Megforgassuk ezerrel, utána akkor összerancsodrózzuk, ezt összebálázunk. Elvileg a kettő bála elég, hogy elvigyen, mert... Vagy pedig, hát többet fordulok, gyerekek, mi? Akkor ez egy ilyen hárompontos csatolós bálahordó technika. Azért nincsen nekem izé. Hát ho, mire raknám fel? Hát pótkocsi sincs, gyerekek. Az apám az izé, ez szecskálja össze rendesen, hallod? Na akkor is be nem kell felönteni most még a fentet. Az úgy még hiányozna nekem. Egyébként, hogy rajt van ez a golyó, úgy annál fogva forgatom a kormány. Ez egy nagyon hálás dolog. Ugye nem kell így állandóan az, hogy így átszeded, meg így. Hanem itt van ez a golyó, azt megfogod, aztán annál fogva tekered, mint a valóságban is. Gyerekek, ez jó megteríti, hallod? Ez így szétcsapja, mint a tika töreket. Szétrúgja, mint tika töreket. Jó. Hát, ezért, itt nem kell semmit kezelnem szinte. Váltó nuku. Szomorú vagyok miatta. Úgyhogy retro gépeket kell venni, basszus, mert itt nem fogok nagyon váltogatni különben. De az útra is kicsapattam. Mehetünk még egyet. Ó, hogy ne jó volt ez. Jó, milyen szélességet húz? Kezd a kettőt, te húzza? Hát ez körülbelül, ugye? Jó van, gyerekek. Aztán akkor összerendsodrózom. Ez mehet. Igazából gondolom, ennek nem nagy traktor teljesítmény kell egy ilyennek. TLT ágon se, hát csak konkrétan ezt a füvet. Füvet forgatja. Azt a szénart csinálunk. Ne mondja nekik. Kicsit túlengedjük, úgy. Hát, kormányjal egyébként nem mondom, hogy könnyebb játszani, mert tök jó el lehet billentyűzettel is. De hogyha ilyen nagyon autentikusak azt lenném, akkor érdemes szerintem a kormányra váltani. Hogyha nagyon szimulátor jelleget szereted, meg nagyon a belső életet, meg külső életben szerintem nem is nagyon van értelme a kormánynak. Igazából akkor adja vissza ezt a feelinget, hogyha belül belső kabin nézetbe tolod neki. Egyébként esélyes, hogy TikTokon tolok este egy live-ot. Ugye van alsó új lakmap, 22-re, azt hogy csinálok egy tesztet ott. Úgyhogy ha van, akinek van kedve, akkor este ki, jöjjön be TikTokra, live-ra. Csinálunk egy ilyen retro jellegű gépekkel egy újlak visszatéréses live-ot. Bár lehet, hogy ide kellene inkább róla csinálnom egy tesztet. Áros sem tudja. Ja, egyébként azt elmondtam RTS 2 videóba is, hogy szerintem tök jó ez a izé, tök jó ez a kormány, eddig még teljesen meg vagyok bele elégedve. Aki nagyon ilyen izéfétista, hogy így nagyon oda van azért, hogy legyen false feedback, és az úgy muszáj neki, hát az a nagy hiánya szerintem. Azon kívül szerintem egy élhető kormány nagyon. Jó. Így visszamegyek, mert már nincs kedvem így körbe-körbe. Gondolom ezt tényleg teljesen szabadon választod, hogy ezt hogy csinálod ezt a bungát. Ja, erővisszacsatolás nincs, annyi talán a problémája, viszont ugye a kialakítás az nagyon, nagyon ilyen munkagépes, amiatt meg jobban beleélhető, mint hogyha egy, mit tudom én, egy G29-el, ami inkább ugye versenyjátékra készült, azzal játszott. Nem mondom, hogy azzal nem jó, mert az egy iszonyatosan jó kormány, talán jobb, mint ez. Viszont a kialakítás, maga a kinézet, meg ez a stílus, ez meg inkább a szimulátor játékokhoz jó. Várjátok, ott még maradtam, úgyhogy azért ott visszamegyünk. Nem teljesen téglalap alakú a terület. Ugye ez a fele kiszélesedik, azért is van az, hogy itt mindig középen marad egy ilyen rész. Jó, megyünk vissza,
összerencsodrózzuk, megpróbáljuk minél jobban. Rencsodrózni szinte farming szimulátorban nem is rencsodróztam. Úgyhogy arra is kíváncsi vagyok. Egyébként ennek a fednek a fordulóköre, ez körülbelül akkora helye megfordul majdnem. Szerintem mint kétszer a traktorhoz. Simán, halljátok? Nagyon brutál a forduló körül. Nagyon durva. Jó. Oké, meg is vagyunk szerintem. Oké, összecsukjuk, aztán mehetünk is valafele, ugye? Szerintem most a gyerekek, ez úgy indul, hogy őrület, figyeld, 15-ön vagyunk. Kövérgáz. Ennyi idő alatt kigyorsulunk be, 40-re. Bazen, amikor elnéztem arra, még nem jött semmi. Na, kb. Így jártam a John Deere-re ezelőtt. Jó, megyünk haza, vagyis a bolthoz, aztán jöhetünk, akkor most csak forgatni, vagy nem forgatni, hanem rencsodrózunk ezerrel. Ja, ez az. Nagyon jó. És itt is szépen gyorsulunk fölfele. 42. Na, ez a fent, ez nagyon megy. Ezt egyébként, hogyha majd bővítjük a repertoárunkat, géprepertoárt, ezt mindenképpen meg kell venni, gyerekek. Ez nagyon beteg ez a gép, hallod. Ne kéne kapni. Kardán. Aha. Oké. Kábelek, kardán, ugye a kábeleket úgy csatlakoztatod, hogy hosszú agya volt, a nem kartánt, hanem a TLT-t, azt meg úgy csatlakoztatod, hogy röviden nyomod. Gyerekek, ennek a traktornak a forduló, ez a fent, ez egy őrületesen jó gép. És az a baj egyébként, hogy hátrafele is, egy picit legyom a gázt, ezt úgy megyünk hátrafele, mint a szél. Ezért szívott meg, leginkább. Na. Oké, és akkor... Kardán, veletékek. Hát de durva, én nem gondoltam volna, hogy a manual attachment mód, az még egy olyat is, az is van, hogy ugye... Még erre is kell figyelni, hallod. Viszont ez a traktor, hogy mit megy, meg mit fordul. Hát komolyan mondom, eddig a fenteknek akire nem szenteltem nagy figyelmet, sok figyelmet rájuk, de most azt mondom, hogy ez nagyon beteg kategória. Na, akkor rencsodrózás. Hogyan csinálja? Ez két oldalról, középre, vagy pedig egy oldalról, egy irányba. De jó egyébként, hogy van ez a... Jó, ez a lag. Tök jó ez a, hogy van ez a... ilyen bérmunkálás. Nagyon nem csináltam, de ez arra nagyon jó, hogy tök jó ki tudod tapasztalni, hogy hogy mit kell csinálnod. Na, várjátok, ezt szerintem kinyitom itt, mert itt már vannak problémák. Nézzük, hogy ez hogy... Ja, hogy ezzel így kirakod? Aha, mi a vágom? Ezt láttam egyébként, ezt a gépet klasszban működni. Ez úgy van, ugye, hogy ezen az oldalon így fölemelkedik, ezen meg lecsukorik, tehát akkor innen átsodorja erre az oldalra, itt meg ugye fölemelkedik és itt hagyja. Tehát akkor mindenképpen ez a bal oldalról jobbra fogja hordani a cuccot. Ezt nem akartam megnyomni. Úgyhogy ez pont jó, mert ez be fogja vinni nekünk oda. Ezt, hogyha itt az útról be tudom söpretni vele.
Úgy, nagyon jó. Meg itt is pont jó lesz, mert befele tudom söpretni. Szerintem soha rendsodróztam normálisan, meg nem is rendsodróztam FS-be, de ez nagyon jó. Körülbelül olyan szélesen tudunk, mint a gép, szóval akkor arra kell figyelnünk, hogy a géppel egy vonalba csináljuk, és ezt érdemes egyébként átsodrózni többször, vagy pedig itt már elég a elég majd a bálázód végighúzni azokon a vonalakon. Nagyon jó. Nagyon tetszik. Milyen jó porzik, mi? Kicsit meg is laggoltatja, amikor hátra nézek, csinál egy ilyen FPS dropot. Varjukat is befogom. Varjukat is. Rebúzdak én el. Ja, hát szerintem itt megint mehetnék körbe-körbe esetleg. Hát ez tök jó lesz. Ja, a működési elvével tisztában vagyok, mert ilyet láttam működés közben. Hogy ugye azok a tüskék azok így fölemelkednek azon az oldalon, ahol kiengedi. És akkor ugye ott már nem sodorja tovább. És ugye lerakódnak a másik oldalon, és akkor így körbe-körbe hordja. Csak a bal oldalon, ahogy fölemelkednek, ott marad a csík. Nem, a jobb oldalon. A jobb oldalon. Mondjára nekem. Egyébként azt arra gondoltam, hogy ha most ezt így még egyszer megcsapatom, akkor azt csinálhatjuk azt, hogy még egy csíkkal beljebb vágja az összeset, ugye? Én érted, mire gondolok, hogyha így végig mennék rajta. Ahogy ne. A keeper, hát komolyan mondom, hát ez így jó. Csak már lehet, hogy akkora izé lesz kupóc, hogy nem fogom tudni. Nem fogok tudni vele bánni. Majd meglátjuk. Hát, hogy nem érdemes még egy kupócba nyomni. Hát, de szerintem igen. Igazából egy darab kupócba is középen össze lehetne csapni, nem? Gyerekek, mit szólnátok hozzá? Az úgy nem lenne sok? De gondolom ez ilyen szubjektív dolog, mármint ott a ti is, akik dolgoztak ebbe. Kint ugye a mezőn látjátok meg, hogy hát ez már sok egy kicsit, itt már akkor jó, engedjük el a kezét. Vagy pedig azt mondjátok, hogy hát még egy kupóc még belehúzok, aztán akkor kevesebb szer kell a bálázónak. Csak ugye képbe kell lenni, hogy a bálázó mennyit tud felszedni, meg mennyi időt, meg hogyan, meg hogy hasmagasság is azért nem árt, hogyha nem egy másfél méteres idő lesz, kupócot csinálunk. De legegyszerűbb az, de középre összehúznám az egészet. Na, nekik ez nagyon tetszik. Hát sokszor nem csináltam ezt. De itt volt az ideje. Egyébként tudjátok, mit kellene? Kettő kupócot csinálni, úgyhogy van egy ötletem, mindjárt meglátjátok, hogy mire gondolok. Itt, középen, ketté csapnám. És akkor lesz egy kettő kupócba elhúzzuk. Az egyiket erre, a másikat arra. Érted? A két szélűrű már meghúztuk, most már csak a kettő közepén megyünk, oda-vissza, és akkor elcsöpörjük a kettő szélre. Remélem, hogy ez így működik. Á, kíváncsi vagyok, hogy ezt... Gondolom, nem én találtam fel a spanyol viaszt, lehet, hogy az így szoktátok is csinálni. Vagy hogy így meg tudod csinálni kettő ízét. Kettő rendet, mert igazából rendnek nevezik, ugye? Nem véletlenül szokták azt mondani, rakja a rendet a szobádba. Azt gondolom minden ered, hogy összepakolod konkrétan a dolgokat. Várj ezt így. Ezt nyomunk-e fordulót. Most abba gondolkodok, hogy így. Még fordulok. A gyerekek, ezt lehet, hogy föl kéne vennem, mert bajos. Feszült. Rendesen megfeszült, gyerekek. A toltás. Mondjuk sokkal könnyebben kezelhető, hogy autóval, az biztos. De valahol a ízét meg jobban kedvelem én a manuál sebb váltót. Na és akkor itt meg megindulunk erre, és akkor kettő rend lesz az egészből a végére.
Hát jó, remélem, hogy ez így működőképes, hogy ez így jó lesz. Lehet, hogy egy kicsit még így is nagy lesz. Egy rendet húztam volna, lehet, hogy kicsit erős lett volna. Na, ezt akkor hogyan hordom én ezt? Hova kell hordani? Van biomasszába, azt meg nem néztem meg, úgyhogy azt el kell menni haza, megnézni, van. Mert különben cseszheted el. Nem tudom, hova kell vinni. Na várj, most így. Ne félsz? Na is annyi. Éppen. Ujjaj. Bemegyek az erdőbe vele, bassz, sose gyűlök ki. Nem tudom. Na gyerekek. A hülye bement az erdőbe az éve. Jaj, Sanyi. Jó lenne megállítanád. Kezdődik a baj. Bement az erdőbe az éve. A checkmatbe. Ilyen hülyét. Megpróbáljuk kiszedni egye. Sikerült. Jaj, csoda történt. Na, indulhatunk. Ja, a gyerekek, azt hittem bennmarad. Nem mondom, hogy... De mondjuk most, hogy csak tegy volna le róla az összes üzé terelő, nem? Az a rensodró része. Pálcák repkedtek volna be az erdőbe. Szedhettem volna össze őket. Haver volt egy olyan karambolozott állandónak az autóival, mindig ugyanabban a kanyarban, itt a Szentpéteri kanyarban, a százas istáló után. Olyan volt a csávó, olyan volt, mint a vas. Komolyan mondom, Fiat Ritmóval bevágódott így egy ilyen föld. Nem vette be a kanyart, hanem egyenesen belevágott egy ilyen föld kupózba. Ahogy lekanyarodó van az út, ő nem elgondolkodott, beledurrantott. Úgy beledurrantott, hogy így meghajolt, ilyen volt az autó, ilyenből ilyen lett. Ezt így fölébredt a csávó. Figyelj, átmehetnék ide is. Egyébként ilyenkor miért nem emelett föl, ugye? Na és akkor az történt, fölébredt. Fölnézett. És... Menjél már ne. Nem tetszik ez az automata változ dolog. Vagy rögzítőféket be kell valahol állítanom, mert így megőrülök ez a gyerekek. Na, fölnézett, aztán akart rakni egy rugvercet, hogy ő még majd kitolat. Azt nem volt meg a váltója, benne, bele volt furodva a hátsó ülésbe. Megekezdi nekem... Úgy megfejeltem a kormányt, itt össze volt az álla össze volt csipődve, volt neki egy seve. Úgy megfejeltem a kormánynak a karikáját, hogy kettét törött a kormány, összecsipte az állát. Megmondta, hogy a napszemüvegem az 20 méterre a szártásba találta meg, az fönn volt a homlokamon. Olyan tizét, úgy megstukkolta a kormányt, hogy izét, hogy berepült neki a napszemüvegje a izébe. Gyerekek, megint nem kéne belevinni okosba, inkább egy kicsivel. Gyerekek, ez meg már mindjárt jó, hallod? Ezt edobatom egyel még odébb. Hogy legyen egy sorba odébb, mert ott még vannak hiányosságok. Úgy gyerekek, ez egy kicsit nagy lesz, hallod? Ezen úgy fogom végig vonszolni a izét, a vállázót, nem? Nem lesz ez egy kicsit erős? Lehet, hogy egy kicsit erős lesz, gyerekek. Csinálok egy ilyen izét, egy várat. Figyeljetek, egyszer állok neki izélni, rendet tenni, rendsodrózni, erre meg csinál egy ilyen másfél méteres csikot, magasat. Tehát ide legalább kell volna egy négy, szerintem erre a földre. Nem amennyi. Na jó, szaladjunk végig gyorsan, mert valami legyen már belőlük. Ezt meg oda-vissza megcsinálom gyorsan. Na, nyomom neki, 15-te tudjuk ez vinni. Na, ne tököljünk. Ja, aztán ladájával is ugyanott törte össze a ladát is. Meg mindig ilyen hülyeségeket csinált autóval egyébként. Volt olyan, hogy betörött a szélvédője, azt biztos meséltem már, betörött a szélvédője, azt úgy kocsikázott, kockaladával, ráadásul fehér kockaladája volt, ami amúgy is ilyen rally stílusú, de mivel nem volt szélvédő, nem tudott máshogy közlekedni, mint bukósisakban, mert ugye hát nem tudsz szélvédő nélkül máshogy menni, azt gondolom, hogy vágott. Szóval bukósisakban közlekedett, hát
Úgy nézett ki, mint egy rally pilóta. Mindenki azt hitte, hogy éppen valami rally verseny vagy, azt azért vagy a csávó izéve. Bukósisakba. Meg a rendőrök itt kiszedték, azt mit csinál ember? Miért van bukósisakba? Hát mondta, hogy azért, mert a szélvédőm kitörött, most csináltatom majd. Csak most még nem jutottam el, addig aztán így kell vezettem. Gondolassátok. Mert hát azért figyelj, 90-re kapsz egy cserebogarat a homlokadra, lehet, hogy nem örülnének értet vele bukósisakba lenni. Na mindegy, azt úgy nézett ki, mint egy rally versenyző. Mindig ilyen hülyeségeket csinált, mindig rögtem rajt. Volt olyan, hogy egyszer eladtam neki, mondtam neki, van egy parabola antennám, tartóruddal, és... Ja, parabola antennám tartóruddal. Ez jó van, oké, átjön, megveszi. Szomszéd faluban lakott, hát átjött egy Simpsonnal. Ó, mondom, ember, egy Simpsonnal. Nekem nincs semmi gond, ő majd elviszi. Na, hát ő úgy vitte el a kapuba, amikor elindult, körülbelül utána negyed órán keresztül rögtem, nem tudtam bejönni szó szerint, úgy jött, úgy vitte el, hogy mondja, hogy fölült a Simpsonra, mondja, hogy adja oda neki a rudat. Ilyen hosszú, 3 méteres hosszú rud volt, vasrud, tudod, amint tartotta a parabola antennát, az már jó régen volt, már parabola antenna, már nem nagyon divat. Na mindegy, azt odaadom neki, azt így letámasztotta a kormányra, így előre túl, így át. Jó, már azon kezdtem röhögni, mert kicsit már hasonlította olyanra, mint egy ilyen lovag, aki éppen előre nyújtja a kopját, tudjátok, azt a hosszú izét, lágyzsát, lágyzsaszerű valamit. Na még ott össze kell csapnom egy picit, várjátok gyerekek. De lehet, hogy egy kicsit túlzásba este, várjál már. Hát megmutatom gyerekek, hogy mit csináltam ügyeképpen. Ugye, ennek a közelében nem ennyi, mert lábaikat levetéli, de hallod? Hát ez ilyen derékig érő dolog. Hát, lehet, hogy most izé nagyon kikapok tőletek. Na, és akkor mondom neki, és hova rakod a izét? A parabolát, ugye az olyan, mint egy ilyen marha nagy pajzs. Hát azt meg így megfogta, ugye, és nem tudta kívül fogni, tehát a domború felé, hanem a belső homorú felé, mert azon rajt volt ez a valami, ez a rábot hajtava, tudjátok, az a, ami tartotta a fejet. Azt így felakasztotta a vállára, és a parabola antenna egy konkrétan egy előtte volt, így a motoron, és mellette meg ki volt dugva az a hosszú rúd. És akkor úgy indult a motorra, hát halál komolyan, úgy volt, mint az ilyen lovagi filmekben, a lovag, amikor így megindul, és megy a csatába, és van egy baromi nagy pajzs előtte, meg ráadásul ugye sisakba volt, mivel ugye Simpsonnal jött, meg ugye egy ilyen nagy rúd. Hát aztán mondtam neki, apám, mondom, a rendőr meglát, szerintem abban a pillanatban azt mondja, hogy ő tovább nem csinálja ezt, ő neki elég volt ez. Jó van, gyerekek, összecsukjuk, azt megyünk haza egyébként. Az nagyon tetszik, hogy milyen durva, hogy az ülésre van ugye minden szerelve, amint az ilyen kezelőszerelvek itt oldalt, és emiatt konkrétan az emberrel együtt mozog, ez tök jó. A gyerekek. Megyünk a bálázóért. Megyünk a bálázóért, meg akkor megnézzük az elejünkre, meg felkapunk egy olyan bálahordó technológit, ami nem tudom, hogy mi az, hogyan működik, de jó van. Jó, mondjuk neki. Ja, úgyhogy mondtam neki, rendőr meglát ember. Kitérő ítélő. Gyerekek, viszont ez a gép, az a fent, ez valóságban is ennyire epic, vagy ezt nem tudom, itt megvették a Giants-eseket, hogy hú, a fent az nagyon jó legyen, mert ez ilyen gyorsulás, meg így megy. Gyerekek, micsoda fényár van egyébként, közben kisütött a nap. Remélem azért a kamera, így van azért. Remélem a kamera azért annyira nem zavaró. Mármint ez a izei kamera. Meg szanaszéjjel rakom az eszközöket. Majd elhordja, aki akarja, gyerekek. Majd elhordja. Na. Oké. Okay. Kardán, kábelek. Lecsatlakoztatás. Jó. Mehetünk a bálázni. Már csak bálázni kell. Hát gyerekek, mennyit kell itt dolgozni, te Jézus Isten. Azért ennyit, melózni itt. Meg ugye, hát ez az irányváltós dolog nekem nagyon nem fekszik. Vagy az automata váltós dolog, ez baróra nem. Nekem
Nagyon sajnálom, hogy ezek a traktorok, ezek így működnek. Há, messze vagyunk-e? Na jó. Ábelek, korrad. Na, és akkor meg kell nézni. Mondjuk ezt így lehet, hogy már nem kell fölvenne, ugye? Nem akarom összetörni. Ére. Meg kell néznem, hogy ezt akkor hogy lehet fölverni, vagy ez hogy működik. Messze vagyunk. Ez remélem, hogy ez egy három pontos, hogy ez hogy... Mi a szar ez? Rakjön. Aha! Ez egy három pontos. Van-e neki valami csatlakozója? Kábelek voltak neki. A hidraulika kábelek csak. Jó. Oké, jó, a mehetünk. Kezdve várja, és ez hogy működik? Nem tudom, hogy működik-e. Ez annyi lenne ő? Most nem tapasztalok, hogy... Ha dönteni lehet. Nem ennyi lehet. Na, van gyerekek, majd meglássuk. Minden esetre össze kell balázni mindenképpen. Gyerekek, mennyi meló van ez, te hallod? Na, meg kell nézni majd, hogy az a biovasszal akármicsoda az humban. Most meg kellett volna, oda kellett volna venni. Na, ugye csak otthon tudom megnézni a térképet, meg ilyesmiket. Kiférek. Úgy van, ügyes voltál. Mint hogyha mesterséges intelligencia egyébként egy nagyon enyhén jobb lenne mindeddig, de hát ez a nagyon enyhén az eléggé kevés. Sajnos. Egyébként amint látjátok itt a billentyűzet, meg itt van egyébként jobb oldalt, most az egéren pihentetem a kezemet, szóval így elérek mindent, így tök jó sikerült megoldani, úgyhogy a billentyűzet kell, hogy egér, akkor is azért el vagyok vele szépen. Na gyerekek, akkor kettő sorban, ugye? Mindjárt állunk, azt megnézzük, hogy ez hogy működik. Jó, akkor... be kell kapcsolni. Meg le kell engedni igazából, úgy látom, hogy csak ennyi. Meg figyelni akkor a töltöttségi szintét. Hát, ja, ez hamar meg fog teleni így szerintem. Ó, gyerekek, ezt meg még akkor hordja belizéve, egyes éve. Ah, te fiú. Ugye még minden gomb sajnos nincs ráaligadva. Aha, jó van. Ki kellene engedni, azért nem ártana. Régebben óval működött. Bocs, gyerekek, meg kell nézem, mivel működik. Hogy látom, hogy... Az éve, meg is nézem, szép balra lette. Ó, de jó. Nagyon jó. És a becsukása is ugyanúgy. Aha, jó. Jó, oké. Szuper, működik frankon. Gyerekek, egy hogy tellik, hallod? Ide húzott a csávó egy ekkora rendet. A hülye. Oké. Másik oldalra fordulnék, akkor nem zavarná ez a szar, igen. Jó. Jó, nem a probléma, gyerekek. Hát, kettő balra nem igen fog férni, úgy látom. Vagy nem kettő balra lesz, úgyhogy nem igen fog felférni erre valamire. Ami azért eléggé baj. Nem örülök neki. És az összes bálát nekem elkövülnöm.
De fiú, halljátok, ezek nem tudom, mit várnak tőlem. És még ezt hordjam el. Hát csém, hát valami pótkocsi. Hát, hogy azt kéne csinálni a gyerekek, hogy elhozom a saját pótkocsimat. Hát mivel rakom föl, érted, nem? Nem nagy szívás az egész, gyerekek. Ha hogy a francba hordok el még 10 ballát innen? 10-et, még többet. Jaj, gyerekek, hát komolyabb mondom. Legyen 100%, van akkor. Viszont ez a manuál attachment mode, ez tényleg egy jó cucc. Nem gondoltam volna, hogy ennyire fejlett ez a dolog. Egy, jó. Látunk vissza a következő, hát itt lesz legalább 5 ball. Hát hogy? Hogyan gondolták ezt? Ki volt az az állat, aki ezt kitalálta, ezt a munkát? Ki volt az az állat, aki elvállalt a gyerekek? Nem? Megőrültök. Legalábbis én megőrülök, az biztos. Hát én ezzel megőrülök, amire elviszem. Meg kell nézni, hogy milyen messze kell vinni, mert itt még százat köfordulom. Meg tényleg megvadulunk. Meg mivel rakom fel, érted? Mert oké, hogy elhozom a pótkocsimat. Na hát arra se sok minden fér. Kéne venni egy pótkocsit, gyerekek. Azt felhasználnám később, nem? Nem tudom, hogy most mi legyen. És köszönöm. Ja, mivel rakom föl? Ha? Nem mindegy. Jó, megszívottak ezzel a belóval, gyerekek? Nem készültünk föl rendesen. Én meg azt hittem, 2 bal lesz. Te Isten! Nem tudom, ez mennyit tud vinni. Most itt sírás van a gyerekek, sírok, mint a fürdős, tudjátok. Ez még nem is lesz elég. Amit egyben bele se fér ennyi fűj. Széra, tudom, széra, nem fűj. Na, akkor is. Hallod, ez ne befér pont. Jó van, megtellett, jó van. Ennyi volt, gyerekek. Figyelj ezt ide, nem tudom most mit csináljunk. Most nagyon megszívadva érzem magam. Minden esetre a vállázat visszakövődöm. Csak most ez meg, ez kis elgedi rakni, gyerekek. Esküszöm. Cseszik kirakni. Várjál, itt még van, szedjük össze. Összerézzük, jó? Egyébként tök jó rész ki ez a lekaszált rész. Ez baró életű, meg minden szuper. Csak a keeper megvadul. Megvadul. Hogy tudja itt ezt megoldani? Megnézem, nem maradt-e valahol. Ezt még összeszedem. -94, úgyhogy nem maradt-e. Na. 94-nél remélem ki tudja üríteni. Nem hajlandó kiüríteni, nincs valami kényszerített kirakás. Bal töltő kinyitása. Nem hajlandó. Jó van, akkor ez így benne marad, úgy látom. Jó. Úgyhogy akkor ez visszük vissza. Viszont arra lennék kíváncsi, hogy ez a szarral, ez a hogy tudok fölvenni ballát, ami az elején van. Megmondom őszintén, ez valószínű úgy, hogy kikönyítnám. Azt úgy tudom összefogni, hogy a két oldalra. Ami eléggé csúfos dolog.
Jó, gyerekek. Megyünk vissza, viszont a vállalatot nem hajlandó kinyitni. Mindegy, szerintem az a lényeg, hogy... Jó, egyelőre úgyis kimarad, nem hajlandó kinyitni, remélem nem kell hozzá kaszálnom. Elég lesz neki ennyi. Ha most meg akkor, hogy el kéne vinni, haza kellene menni gyerekek, meg kellene nézni, hogy mit kell, hova kell vinni. Egy kicsit szomorkás a hangulatom egyébként. Az a baj ezzel az utcával, ezzel fel sem tudom rakni pótkocsira, hogyha még vennék is egy pótkocsit. Mert nekem kell, oké, később vennék egy pótot, aztán akkor egybe fel tudnám rakni. De hát cseszhetem egyszer. Érted? Érted, mire gondolok. Jó, mindegy, hazavisszük a bálázót. Egyébként érdekes, hogy ide 94%-on nem engedi kirakni. Na mindjárt bálázóval nem suhan fölfele 42, odrézzetek. Hát jó sok pénzt össze kell szedni. A malacot, akarok malacot is venni, meg minden csuda dolgot. Ha véletlen láttok idejét, akkor szóljatok ám. Jaj, a biciklit össze ne tiporgyam, na, álljál meg. Mindjárt le is okoztam. Okay. Na, hát ezzel egy bálát, hogyha el tudsz vinni, akkor olyan boldogság. Nem, ez egyébként szerintem kettő bálát el tudsz vele, nem? Úgy gyerekek, hát mondjuk többet is se tudnál, hogyha lenne ügyes, de hát én meg nem vagyok ügyes, érted? Amint az nem tudom, hogy fog ezzel működni. Szerintem elférne rajt két bála. Meg ugye akkor a hátul is. Kettő cső van, itt is be van kerülve? Jó van, oké. Érdekes, hogy az elejébe, mint hogyha több lenne. Ja, itt is több van, csak alatta vagy, jó van, oké. Jó, a gyerekek, levegyünk, azt meglássuk mi a helyzet, csak előtte meg kell nézni, akkor hova kéne vinnem, mert az így kevés lesz nekem. Elmegyek, el kell ugranom haza, meg kell néznem ugye, hogy hol? Hova kellene vinnem? Szerintem egyébként kettő bálát el tudnék ezen, nem? Vagy csak egyesével? Hát úgy kettőt elő, egyet hátul, egyet elő, az oké. Arra rájöttem én is. Mert ennek egyébként hogy kell nyitni? X-el? Ha, X-el. Basszus, ez hogy működik? Csém, hogy erre rájöjjek, hogy mi működik, mi a szar ez. Ja, ide egy balát fővesző, és akkor összecsukod, jó? Oké, okay, ugye várja, megnézem, hova kell vinni. Na gyerekek, itt van csak térerő, ugye? Azt mondja, hogy nézzük. Előre haladás, jó, 20%, sokra megyek azzal. Soul Valley, Biomassa Energy. Meg kell nézem, hogy van ez. Nem az. Ez nem itt fönn volt valahol? De. Hátul. Hátulra kell levinni. Jó. Hát próbálkozzunk. Oda várja, hogy a legjobb az odajutás. Mert hát nincs a GPS-e kitörni a viccei. A legjobb út. Figyeld, ó, oh, de van izé, van pont földesít, az 51-es végig az erdőn, mocsárvilág, nem tudom mi, és akkor ott kapásba jobbra. Tehát akkor nem is kell mennem az izébe. Nem kell mennem olyan szép. Hát egy ilyen fentet hazahoztunk a gyerekek, hát. Ha miért ne? Na jó, menjünk. Kicsit koszolódjon össze, és szántáson is menjünk be. Jó, csapjuk neki gyerekek. Jó lesz ez, úgy érzem. Muszáj lesz megcsinálni. Kicsit így vezetek, mert már egénbe rettem. Itt az ülésbe. Jó, nem megyünk. Apa! Egyébként arra gondoltam, azt akartam mondani, hogy a
Sajnos ezt nem a, nem a bot kormányra van állítva ennek a működtetése, de ugye egyébként csak kivel nyitod, meg egy-két dolgot csinálsz, de abszolút semmit nem tudsz vele irányítani a bot kormányra, ami egy kicsit zavaró. Az a baj, hogy elég kaotikus az irányítása a farming szimulátornak. Mondjuk a, ugye a homlok rakodót azt ezzel irányítod, idővel meg nem. Jaj, de örülök neki, hogy nem kell... Hoppá, bocs, haver! De komolyan mondom, ide intelligensebbek, nem ilyen közvetlen a seggedbe áll meg, láttad? Jaj, de jó, hogy nem kell közúton menni az izébe csárók között. Na, akkor tudunk 4 darab bálár vinni egyszerre, ugye? Hát remélem, hogy elég lesz neki. De jó, hogyha földes utat tudom vinni. Ennek tudom körülni. Na hát, ilyet még nem nagyon használtam, ilyen akció. Főleg csak belső részletbe használni, ugye? Azt sem, hogy leanyálom. Figyelj, az összes nem fog felférni, az biztos. Jöjjünk távolabbról, nem? Legyen eszünk. Melyik a legtávolabbi? Az a legtávolabbi. Mindjárt neki megyünk a hátsóval, akkor megpróbáljuk fölvenni. Kíváncsi vagyok, hogy ez hogy fog nekem működni. Jaj, hogy annyira idegesítő, hogy nem izai váltóval megy, nem manuállal azt össze-vissza mész. Mert ugye nem a gázpedállal, hanem a fake pedállal irányítod a hátramenetet. Jaj, de nem jó. Jó, előbbre elcsesztem. Remélem, hogy így kell felvenni, ugye? Mondjátok, hogy így kell. Ugye ezt így kell felvenni. És ugye ilyenkor be tudod csukni, és akkor kevésbé borul, esik ki. Jó. Nézzük a következőt. Finoman kell várni a gázpedállal ezekkel az autóval, a traktorokkal. Különben eléggé necces az egész. Eléggé megszívhatod magad. A másik oldalra kéne fordulni ki, ahogy. Az a gond, hogy ilyenkor ugye lerakod a másik bálát is. Úgyhogy arra is kell figyelni, hogy az ne essen ki. De egyébként még beférne egy középre, mondjuk nem valószínű, de eléggé olyan elég szívás ez a bála hordás technika, de legalább valahogy tudott hordani, ugye? Jó gyerekek, mehetünk akkor a következőjén, hát ez lesz egy két fordulóra való, simán. Jaj, óvatosban nehogy kiessen a hátsók, kiessenek. Bírnám, hogyha autó vagy manuál lenne, manuál váltóba mennénk, mert akkor tök jó tudod, hogyha berakod akkor mondjuk egy terep 3-ba, vagy terep 2-be, vagy akármi, valami osztóműbe, és akkor nem ilyen extrém módon közlekedsz. Instant. Ami szerintem azért barátibb lenne, de hát jó, ez van gyerekek, ezt kell szeretni. Ú, gyerekek! Előre kell hajolni majd az ülésbe, mert nem fogunk látni semmit sem. Á, gyerekek! Na akkor ugye belső nézet? Na akkor ugye a belső nézet, gyerekek. És hogyha nincs az a kabin, real kabin mód, vagy micsoda, akkor itt is cseszheted a dolgodat. Okay, már nem látsz rá rendesen.
Van, annyira nem kell kiemelni most. Gyerekek, miket csinálunk? Miket? Micsoda meló vannak itt. Na, állítsuk be KB. Leengedjük. Igen, és ennek köszönhetően, ennek a módnak köszönhetően, hogy ki tudsz nézni elől, ez nagyon, nagyon jó. Egy kicsit jobbra kéne. Egy kicsit balra. Jó, de egyébként nagyon jó. Na jó. Akkor mehetünk is. Megnézem kívülről azért ezt a dolgot, hogy ezt hogy nézünk így. A gyárékéket ez nagyon ott van. A rendszámot olvassák le, majd amikor 120-ra vegyünk a legyenesben, nem tudják leolvasni. Na mehetünk kis srácok. Egyébként nem lehet lekötni. Nem lehet lekötni. Bocs, megnézem csak a kezelőpanel miatt. Nem lehet lekötni. Nem lehet. Na jó, nem lehet lekötni. Úgyhogy azért akkor okosba. Jó? Nem izéve, nem 42-vel kére végig türköznünk. Viszont akkor ugye okosan. Ezen a földúton, itt valahol, itt el tudunk találni. Sőt, ilyenkor tudjátok mit? Jó, beállítok egy kézigázt, mondjuk egy 16-ra. Hát még sok is. Így okosba, jó? Na úgy az legyen, hogy elejtünk egyet, mert akkor itt egy ilyen helyen fölverni azért nem lenne a legbarátibb. Egyébként ez ilyen tipikus fűszfás, mocsaras szar rész. De nem tudom, hogy itt mit lenne érdemes. Ezt lehet, hogy érdemes lenne megvenni, lehet, hogy valami halál olcsó, csak ugye ki kellene pucolni. Ilyen tipikus fűszfák vannak. Milyen mocsárba szokott ilyen lenni. Hát meg ilyen csekmet. Konkrétan itt nem nagyon érdemes. Azt néztem, hogy ez a térképen ilyen erdőnek van megjelölve, de nagyon, nagyon dzsúva az egész. Fú, én azt hittem, hogy ez tényleg egy ilyen sűrű erdő lesz. Kicsit följebb tekerjük. Itt is ilyen víz. Hát ja, ez ilyen tipikus láp. Mocsár. Még egy kicsit följebb. 20-szal menjünk. Ezt ha megnézzük. Elvileg, ahol kiér ez a földes út. Ott jobbra elmegyek, és kapásból ott van a biomassa. Jó, hogy ránéztünk a térképre. Komolyan mondom, hogy ilyen részletesen akkor sem nézem térképet, hogyha folyamatosan kimond nekem a minimum. Mert igazából akkor mindig csak rápillantok, azt nagyjából jó, erre megyünk, arra megyünk, de ilyen útvonalterveket soha nem csinálok, hogy tudok normálisan, leghatékonyabban eljutni A pontból, B pontból, hanem mindig az aktuális helyzetemhez képest. Kicsit éjszakra, jóval arra, át, mindenféle mezőn, erdő, mezőn keresztül. Most azért sem megyek erdőn, ezek keresztül, mert jobban eltévedsz. Úgyhogy ugye az utakat követed, mint a valóságban, akkor általában kiérsz valahova, nem azon, hogy... Nem azon, hogy tényleg ilyen izé... Nem éjszakra, meg délre, meg ilyenre akarsz venni, hanem el akarsz valahova jutni. Jó. És jó, hosszúak vagyunk. Na és akkor kapásból itt ide be tud kövennünk, ugye? Ez nekem jó. Meghoztuk az árut, te! Ó, ne viccelj. És elvileg hátra kövítne. Ide, ide. És itt kell valamit nyomnom, vagy? Le kell raknom teljesen? Hogy is van ez? Le kell raknom valószínű, ugye? Le kell teljesen raknom. Kikönnyítni. Aha, javar, el is tűnt, oké. Okay. Mert menjünk előbbre is. Jó, tökéletes gyerekek. Hoppá! Külső életet, ne ezt nem akartam. Milyen furcsa, nem? Véletlenül nyomtam egy külső életet.
ez tök ilyen, nagyon idegen lett hirtelen a játék. Nagyon idegen lett tőle. Na, megyünk vissza. Még egy fordulót elhozunk. Bocs, hogy ilyen hosszabb el a rész. De hát ez így működik, gyerekek. Itt követnem le. Gyerekek, olyan szinten megismerem a falut, és szerintem így konkrétan soha nem ismered meg a játékokat, meg a mapokat, hogy ilyen, hogyha nem így játszol. Nem? Ilyen részletesen, hogy tudod, hogy mit tudom, hogy melyik fag után merre kell fordulat, hanem konkrétan csak a minimapot nézed állandóan, aztán ilyen torony irány közleket. Mi meg így most tök megtanuljuk, hogy na erre. Pazza, itt van egy izé, van itt egy ilyen Y, na erre nem is számítottam, de remélem, hogy jó fele vagyunk. Szerintem jó fele, mert itt volt ez a mocsaras rész. Durva egyébként, nagyon sokat ad hozzá, hogy nem térképet nézegetsz. Te valóságban is így van, nem? Hát ott arra izé, otthon megbeszéltek, itt kell menned, ott kell menned, azt akkor érje oda. Ezek a fák, amikor majd befognak virágozni, az brutálisan fog kinézni szerintem. És kifognak virágozni. Hány darab van még? Szerintem 4 darab van, úgyhogy lehet, hogy meg is volnánk, na? Várjátok, szépen okosba fölvesszük az elsőt most. Ha már egyszer ez így van. Úgy. Kétjük. Majd akkor ráidézek, ráhajolok ugyanúgy, ez tök jó volt ez a nézet így. Okosan. Majd csak most annyira le van nőve, hogy nem jó ez. Nem nagyon fordul a gép. Kicsit följebb kell mennem. Úgy. Ezt is egyet találni, bazza itt. Egyébként szerintem így is föl tudom menni, mert elég a bal oldalit néznom. Ha a baloldali épp, hogy elkerüli balra ugye a bálát, akkor jó helyen vagyunk. Nagyon sikerült. Jó. Jó van, gyerekek. Picit felemeljük. Ezt átmegyünk akkor oda a szembe lévőre is. Hát ilyen zuccot sem láttam még én a valóságban, hogy így hordják a bálat. Olyat láttam, hogy ugye bála villa van, ezt azon büszik a bálát be, de az, hogy így konkrétan egy ilyen gyári dolog lenne, júj, ne állj keresztbe. Jaj, gyerekek, na jó lesz. Na, jó lesz? Nagyon nem lesz jó. Jó, hát ezt elcsesztöd a keeper. Ez komolyan keresztbe sikerült fölvednem? Hát jó van, ember. Hát ezt nem itt terveztük, de jó. Egyébként írja is, hogy ott van 9000 liter széne van rajtunk. Na nézzük, hum van még. Már csak el... Várjál? Arra fele nincsen? Mindjárt a gyerekek várják, körülnézek itt, hogy... Tuti nem elhagytam el, de szerintem nem. Egyébként milyen jól néz ki az a lekaszált talaj. 2 darab. 3 darab van, móre! Hát baj van. Nem tudok valahogy felrakni még egyet? Vagy nem tudom fölemel erőltetni? Mindjárt ennél van. Nem valószínű. Jó, van akkor még egy gyerek. Jaj, de kár! Na. Még egy gyerek egy üni. De jó, hátrafele jobban pakolom. Másik oldalra nézel, azt akkor ez nem takarja ki itt a dolgokat. Meg ugye, hogyha másik oldalra nézel, akkor jobban is vonalba vagy. Ez ilyen koncentrálásban, bocs. Annyira nem mi. Egyébként ezért még mindig mondom, hogy a manuál változat jobban preferálok. És akkor még erre, elvileg arra van. Még sőt, még 2 is van, ugye.
Veszük a távolabbit a... Nagyon elkapkodom, egyébként olyan kicsi határban, ahogy ezt föl tudod verni, meg nem. Épp hogy efér a gép. Most jaj, most megint... kapkodni nem szabad, baza. Igen, hülyét minden. Megkapkodtam, most tartok rá más, hogy... mondom, keresztbe ez is följön rá, de szerintem az egy olyan hatalmas mázli volt, hogy ez őrület. Na hát ilyenkor aztán van kormánykamera, gyerekek. Pörög a korvájú, ez őrült, mi? Varjú meg, ott a mögül repült ki. Érdemes szerintem. Minél jobban lerakni, meg minél jobban megdönteni, ahogy. Na jó, megvoltunk, mi? Azt a rohadt életenekek. Hát, ez komoly volt. Na jó, akkor mehetünk. Figyelj, itt ez csak a földet kerüli, úgyhogy ez jó lesz nekem ez az útvonal. Nyomunk egy tempomatot, aztán szedjük a lábunkat. Erre is se tudok jönni igazából. A belső út, az annyi, hogy oda a földnek az arra végére ér ki. Ez a külső meg ugye erre így a közepére. Úgyhogy jó lesz ez. És akkor visszajövünk még egyért, aztán átveszünk a jutalmunkat. Mert most azért megdolgoztunk érte, gyerekek. Most megdolgoztunk. Ez komolyan mondom, ez... Az epic volt, basszus. Hát én most megdolgoztunk. Nem akarok olyan gyors, hogy... Türüközzük, gyerekek, türüközzük. Nem gép, ha nem bírja. Talán nem fog leesni a bála. Még masszívan áll, nem? Dick! Az Y-nál pontot nézelődsz, hülye gyerek. Ilyen kitolhatok. Azt a beltyár gyerekek. Be az erdőbe, valahogy be is szartam, komolyan mondom. Tényleg, ülök itt a gépbe, virtuálisan, de rendesen fostam, ahogy láttam, hogy a fák közé vágtatunk be, és nem mentünk neki egy fának se, gyerekek. Az úgy kemény volt. Nem hátrafele, ha néztem hátrafele, ráfogyott az út egyenesen. Ez a kettő vagy négy bála is már tök leterhel minket. Azért kéri az energiát. Taposabb, mint az őrült. Szóval nem úgy megy, mint eddig. Na nézzük. Mindjárt kiérünk, itt van az út. Kisébbre fordulunk, szóval jó. Bal, index. Ha láttok véletlenül ilyen autót, akkor szóljatok ám nyugodtan. Na. Megfejeződött, meg... Várjál ma! Gyerekek! Most azt megint nem akartam nyomni. Befejeződött a megbízás, azt írja a Lord. De... még valamit ír, hogy azért mi kapunk pénzt, hogy a bálát elhozzuk. Az a miénk lesz az a pénz. Akkor lehet, hogy még elhozom azt az egy darabot el. Nem ar! Ilyenkor hallod? A plusz báláért a pluszot adod el, meg volt a megbízásom, és a plusz báláért azért kapok pénzt. Úgyhogy még 750-et kapok, hogy elhozom az utolsót. Akkor hogy ne hoznám, gyerekek? Nem is tudtam, hogy az így van. Tehát, akkor... Ez nagyon jó. Tehát úgy van, hogy egy az, hogy megvan a megbízás, gondolom meg volt adva, hogy hány bálát, három bálát le kell szállítanod. De a pluszot, hogyha eladod, az már a tiéd, neki csak annyi volt a feladat, hogy három bálát adja. Tehát a többi bála az a miénk. Tehát a bálázóban még, hogyha normálisabban lenyírom a füvet, akkor még egy bála lett volna. Úgyhogy azt még elhozom, mert valami 700-at adott egy báláért. Akkor azt még elhozom, azt akkor megyünk haza, jó? Úgyis falunak el tudunk menni.
Azt akkor átvesszük azért is a pénzt, ami nem is tudom, olyan 6000 lesz. Úgyhogy megint tudunk majd venni dolgokat. Hát lehet, hogy egy izét kellene. Egy tárcsát, meg egy vetőt kellene megnézni, jó gyerekek? És akkor valami olyat kellene vetnünk, majd, ami nekünk jó lenne a disznónevelés, ez a malacokhoz, érted? Mert ugye tényleg a malac, akarok malacot, mindenképpen akarok malacot. Oké, várja. Nyugalom, nyugalom. Nem kell annyira kapkodni. Még mindig megy az indexem, bazi. Nem kell kapkodni. Az. Na, ezt meg gyorsan elviszem, gyerekek. Hát te vicceljél. Az egy maradt, és a, majd, hogy nem, ugye még egyet el tudtam volna adni. Hogyha bálázóban az 94%-on volt, ezt nem tudtam kivenni belőle sajnos. Legközelebb a bálázási munkákat, meg az ilyeneket, amiben konkrétan el kell vinni valamit valahova, azt kell csinálni, hogy nagyon-nagyon ügyesebb megcsinál, nagyon szépen. És akkor nem lesz ilyen, hogy ide vágtattam be az előbb szembe. És akkor nincs az, hogy bukjuk a lóvét, hanem el tudjuk adni akkor a maradék cuccot. Azt tetszik. Jó van, azt megyünk ám haza ezerre. Azt megnézzük, milyen eszközöket. Boltba körül is nézzük kapásba. Hát kellene nekem izé. Kellene nekem vetőgép. Hát kellene nekem egy tárcsa, mert ugye szeretném megtárcsázni azért azt a földet, vagy pedig valami csoda olyan dolog, ami... Hát nem biztos, hogy tárcsa. Gyerekek, oda visszaszedheted, mint az őrült. Egyébként erről a dologról nem esik le. Attól nem kell félni, gyerekek. Jó. Meg is vonnánk. Látod, 831, mindig ezt a szart megnyomom, bocsánatot kérek. 831, mehetünk haza ezerre. Lehet, hogy emegyek falu felé. Nem, hát mehetünk falu felé igazából. Jó van, menjünk falu felé. 50-et úgyse fogjuk túllépni. Azt megnézzük akkor, mi van a bótba, amit lehetne venni. Te jó van, milyen majorvoság van oda a balra, gyerekre, nézzétek itt. Ott a ben. Te jó nézett ki. Hú, hát ez jó hosszú rész, bocsánat, érted, ez egy ilyen komplet folyamat volt, szerintem ennek így kellett kijönnie. Jó, megcsináltunk mindent. Kicsit féltem tőle, tök jó, hogy meg lehet tanulni konkrétan mindenféle műveletet. Disznót akarok venni mindenképp, az 28 ezerbe kerül, srácok, az jó drága. Lehet, hogy az csak jövőre lesz, mármint ugye inkább lehet, hogy kellene kultiválnom magamnak, meg kellene vetnem. Hogy legyen a disztóknak eddi. Tudjak nekik ennyi-annyi. Jó van, jó, dolgozunk gyerekek ezenre ügyesen. Barjak! Csűbe le, majdnem kivitte a szememet. Igen. Te megyünk balra. Egyébként ez a traktor, ez nagyon csöndös belül. Magamnak egyébként valószínű, hogy végig retro gépeket akarok venni. Már csak azért, mert úgyis a modern gépekkel tudjuk csinálni ugye ezeket a... bérmunkákat. Ezt akkor igazából legyen nekem is valami. Valami örömteli dolog. Jó. Ezzel meg megállunk itt. Megállítjuk. Rajta hagyom az eszközöket, az jó volt. Hú, bazen, el is fáradtam, komolyan mondom, srácok. Szanaszét hagytam minden, nem baj, ugye ezek mi, majd valami lesz vele. Várjátok, 9000 pénzem van. Megnézzük a, ott hol jó, a boltban lévő dolgokat. Menjünk haza.
Halleluja, végeztünk, gyerekek, és tényleg kellett az összes eszköz. És nem is gondoltam, hogy ez... Én azt hittem, hogy ez egy ilyen bálra rakó cucc, nem egy bálra szállító, de jó, megint tanultunk valamit. Akkor tök jó dolgokat kitanulsz, amikor ilyen ideje van. Mindenkinek ajánlom, aki most kezdi a Farming Simulátort, és nem tudja ezeket a dolgokat, hogy kell. Hát mondjuk elég nehéz, hogyha odaadják neked, hogyha teljesen fogalmat sincs, hogy mivel kezd, akkor az elég nehéz, igen. De úgy láttam, hogy pont sorrendben voltak leragva az eszközök is, ahogy éppen ugye használnod kell őket, szóval az tök jó volt. Juhú! Megjöttem. Tök jó az a bringa. Ez ilyen nagy spórolás. Így mindig ezzel közlekedek. MTZ, EKE. Ezen van egy MTZ, egy EKE, meg egy PAUT kocsim, egy ilyen pici. Na srácok, nézzük meg a volt ki. Várjál, össze is a időt kellene. Átvenni ugye. Befejezve. Ó, oh, mennyit kerestünk, gyerekek? Van 16 ezrünk, hallod? Egész jók vagyunk, srácok, egész jók vagyunk. Eszközökre kellene rámenni, és akkor... Talajlazító, az például jó lenne. 12 ezer, meg milyen széles? 2,5 méter széles, 12 ezer. De egyébként láttam itt azt hiszem a tárcsás boronák között, igen, van 1800 ilyen nagyon pici. Egy méteres. Mondjuk ez az egy méteres, el kell furikázni egy-kétszer oda-vissza. 19 ezer, ugye ez minden egy ugyanazt tudja. Talajlazít. De miért van ennyi fajta talajlazító? Azt mondja már meg valaki. 1,5 méteres, 3 méteres. Ez lehet, hogy eke helyett is jó. Sőt. Itt is talajlazítok, itt is talajlazítok, itt is talajlazítok. Ez egyébként nem rossz. Gyerekek. Ez ilyen 2,5 méteres, szerintem ez tök korrekt, MTZ-hez szerintem tök jó. 90 lóerő kell neki, az MTZ kicsit fog vele szenvedni, annyi baj legyen, csak kékbe van. Szóval gyerekek, szerintem ez jó. Figyelj, mennyibe kerül? Jó, drága, 12 ezer, de majd keresünk rá a pénzt. Jó, gyerekek, megveszem, megveszem. És akkor ezt úgy is fogjuk használni. El is menjünk az MTZ, elmegyünk a következő részbe az MTZ-vel, érte? Vagy egy kicsit hadd MTZ-zzek egyébként, ezután, a izé után, ezután a gép után. Egy kicsit elfáradtam én ettől a gépet. Ez meg. Imádom, hogy kell terep, országút. Egyébként írtátok, hogy nem úgy működik az MTZ-ben, ahogy én elképzeltem, hanem valahogy úgy pontosan nem tudom, úgyhogy ne kövezzetek meg, de mondtátok, hogy a 9 fokozatból van terep és van országút. Úgyhogy az egész pontosan úgy működik szerint, tehát ennek a módnak az ilyen kiosztása az nem jó. Hát, jó, ezt meg úgy tudom használni, ugye, hogy így van megcsinálva. Na, mindjárt meglássuk, hogy behozzuk azt a tárcsát. Aj, de végre egy frankógép. És végre tudom használni ezt az equipment-szetemet normálisan. Na, ugye például azért volt egy nagyon furcsa nekem az előbb, mert így, hogy ugye van ez az én váltok, így beteszem a fükibe, akkor normális sebességgel tudok tolatni, nem mind az őrültek, és a jobb gombot használt, vagy jobb pedált használtam a gáznak. És ez kicsit megkevert engem az egész. Na ja, és akkor ez úgy van, hogy itt nem kell nyomnom Y-t, mert ugye nincsen semmi extra rajt. Gyerekek, ez egy tipikál eszköz. Tökéletes. Na, oké, srácok, akkor vettünk egy időt. Talajlazítót. Amivel elég gyorsan meg tudjuk csinálni majd a lazítást a területünkön. Meg kellene nézni következő rész elején mindenképpen, hogy vannak ezek a vetési ciklusok, mikor kéne nekem vetnem, meg hogy kéne. Hogy figyeljetek, hogyha nem lesz műtrágyázva, vagy nem lesz trágyázva első körben, akkor nem lesz trágyázva. Úgyhogy tényleg kis gazdaság, abból főzünk, amink van.
Ugye azt keressük meg, tényleg látjátok, hogy itt semmi csalás, semmi trükk. Próbálunk érvényesülni, annyi az egész. Jó, srácok, ennyi volt. Meghoztuk, van egy csat, egyébként ez egy tök jó néz ki. Szerintem pont illik az MT, de egy kicsit még nagy is. De hát nem baj, hadd szokja gyerekek, hadd szokja. Akkor innen folytatjuk tovább. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet, jó hosszú rész volt. Remélem tetszett, írjatok majd véleményt, hogy jól csináltam meg mindent. Sziasztok!